oldalon könnyebb lenni. Nem megy. Ragd át a másik oldalra. De mérges. Ahogy valami nem megy neki, olyan mérges lesz. Kis majom, kis majom. Másik oldalon. Bekenni magát? Tartsad. Ja, gut. Hazamenjünk, Pati. Hagyja. Nem tudom. Ja, mit jöttünk itt? Persze. Szia. Ahogy van az a után, De ez legyen az a dány. Akkor gyere. Vége. De jó kis vékonyabb. Igen, ez is nagyon jó. Na, nagy. Jobb ki, hogyha nagy. Nálad Nagy? van a izé Ránged. sárga. Aha. Kaptál egy jó kis csap. Már neked nem kell? Bea, neked nem kell? Nem, én kívül. Ideálljak az autóval, hogy oda jöttök is. De most vagy beülünk a lóval, míg majd kitaláljuk, vagy ha van kedvünk még bemenni sóskutra, akkor én elmegyek ott. Szokásos. Jó van, hát adja. Jó, mert drág, meg először aztán nyer, mert utána kapsz. Mondjuk ide is jöhetünk autóval. Nekem mindegy. Mondjuk a gyerek itt teszik, addig ide állok az autóval. Akkor gyere, anyém. Egyébként a betevőknek is egy gyümölcsös